Gergő, mindent sokat gyakoroltunk, biztosan menni fog. Nézd már, én is a vizsga biztos. Jó napot kívánok! Szabolcs vagyok, én leszek az ön vizsgabiztosa a forgalmi vizsgán, mindent úgy csináljon, az órán gyakorolták, és akkor nem lesz semmi gond, akkor kezdhetjük a vizsgát. Sajnos a vizsga sikertelen. Be vagy basszva, mi?